Idén nem maradt el a tejitnap. Tavaly a pandémiás helyzet miatt nem sikerült a 16 településnek találkoznia, de nyár végén Madocsán pótolhatták a résztvevők az elmaradt beszélgetéseket. Madocsa legalábbis készen fog állni mindig, hogy ha szólnak, akkor mi tejitnapot azonnal helyszínt tudunk neki biztosítani és meg tudjuk tartani. Meg tudtunk mutatni mi is, hogy azért mennyire vagyunk vendégszeretők, mennyire élhető település Madocsa község. És tényleg várjuk a fiatalokat, és nem csak a fiatalokat, hanem aki ide le szeretne telepedni. Az esemény fontos célkitűzése a közösen eltöltött programok mellett az információ átadása első kézből. Köszönöm a Paksi Atomerőmű, az RHK Kft. És Paks 2 munkatársainak, hogy a rendelkezésünkre bocsájtották azokat a szakmai dokumentumokat, amelyek a nap folyamán bemutatásra kerülnek. Süli János örömét fejezte ki, hogy Madocsa is a társulás része lett, és hogy a települések több helyről is segítséget kaphatnak fejlesztési céljaik megvalósítására. Az erőmű, az 1-4 blokk is szervesen mindig is támogatta a környékbeli településeket, akár a iskola fölött templom felújításokat. Egyébként ez a szándékunk most is megvan. A miniszter úr hozzátette, az a céljuk, hogy Paks is környékét fejlesszék, ne csak egy város fejlődjön, hanem minden település.